Köszöntöm a Kölcsei Televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelet című műsorunkkal, amelyen megszokhatták a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményével foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. Hazai vereséggel zárta az évet a kisvárdai futballcsapat. Döntetlennel búcsúzott az ősztől a Nyíregyháza Spartacus. Hódmezővásárhelyen zárják az évet a kék cápák. Ezüstérmet szerzett Kovács Richárd a felnőtt országos bajnokságon. A Győr elleni vereséggel avatták az új technikát a nyíregyházi tekézők. Tavasszal is Ambrusz Árpád irányítja majd a nyírbátori futballcsapatot. Vereséggel zárta az év utolsó bajnoki meccsét a kisvárdai futballcsapat. Révész Attila együttese hazai pályán 3-1-re kapott ki a Budaörstől. Mi se erre számítottunk, ez nagyon nagy csalódás nekünk. Nagyon szégyen teljes ez a produkció. Mindenki elgondolkodhat, hogy mit csinált rosszul. Én azt gondolom, hogy ez az utolsó két meccs, ez valóban eredményesség tekintetében nagyon rossz volt. A Balmazújvárosra talán el tudunk számolni, hát ezzel a maival nem. Ezen a mai mérkőzésen néhány játékos nagyon gyengét nyújtott. Ennek ellenére nem csak az egyénekben kell keresni a hibát, hanem az a sorozatos jelenség, hogy a támadó harmadban nem tudunk jó megoldásokat választani, ez már képességekre vezethető vissza. Nagyon sokat gyakoroljuk a támadásépítést, a támadás befejezést, az edzéseken sem sikerülnek. Illetve szinte ugyanaz a játékos rúgja az utóbbi időben a gólokat, vagy véletlenszerű gólokat szerzünk. Ilyen kevés gólt az elmúlt 6 év során nem is emlékszem, hogy mikor szereztünk. Ez a jelenlegi gólokért felelős sok játékos, ez inkább a mezőnyben ügyes, a kapu előtt nem nagyon találják föl a helyüket. Ma is ugyanaz a jelenséggel néztünk szembe, mint a korábbiaknál. Ugye a Balmazújváros ellen rengeteg helyzetet elpuskáztunk, ma is ott volt a Lukásznak 2 orrító helyzet, tehát egy óriási fejes. A Fodor Feri előtt is szintén volt 2 olyan lehetőség. Ugyanazok a játékosok kerülnek oda, de az igazság, hogy az edzésen sincs jobb, akit ilyen pozícióba tennék, meg hát ez a védőjátékosnak ez a feladat, hogy szögletnél fölmenjen, pontugásnál fölmenjen, olyan magasan, de nem sikerülnek a megoldásaik, és ezzel hiába vagyunk többek a mezőnyben, nem tudunk gólokat szerezni, és bizony a kontra lehetőség, illetve sajnos azt mondom, hogy most 2 pontugással húztak el tőlünk 2-0-ra, újra a dekoncentráltságunk miatt olyan hátrányba kerültünk, amelyet már nagyon nehéz volt visszahozni. Az ellenfél beállt a 16-os előterébe, ilyenkor rengeteg pontrugás, oldalszöglet, oldalbeadás van. Ha ezekből nem sikerül gólt szerezni, ugyanegyszer sikerült, akkor nagyon nehézé tudjuk tenni. Ugye, és középen pedig a nagy kockázatvállalás miatt egyszer-kétszer azért el tudtak jönni. Középen nem is volt igazi ütköző játékosunk. Ezért én úgy gondolom, hogy ennek a társaságnak a jelenlegi keretet, illetve a jelenlegi képességeket figyelembe véve, a jelenlegi helyezés az nagyon-nagyon pozitív. Ha visszakanyarodunk az első fél év, vagyis igen, a fél évnek az első mondatairól, hogy amikor azt határoztuk meg, a 8. helyet kell megszerezni, most talán már látjuk mi is, illetve a külsősök is, hogy nem több ez a jelenlegi csapat. Szeretnénk ugyan néha álmodozni, és szeretnénk a vágyainkat minél tovább kitolni. A realitás valahol ez. Talán valahol a 2 között van. Képességben a keretünk sokkal gyengébb, mint a tavalyi, és ezt nem győzöm eleget hangsúlyozni, és nem megbántva a játékosokat, hanem elsősorban magunkat is, mert olyan játékosaink vannak, de nekünk az anyagi lehetőségünk ugyanúgy, mint ahogy a többi csapatnak behatárolt, és mivel mi azt az utat választjuk, hogy néhány jobb játékost megfizetünk, a többiek pedig a középszintűek fizetés tekintetében, ezáltal a keretünk is, én azt gondolom, jelentősen gyengébb, mint a tavalyi. Talán, hogyha a tavalyi keretünkhöz ez a néhány védő, aki most sokat tudott tenni, a Fodor és a Vermes, hozzájuk kerültek volna, akkor lettünk volna igazán jók, de viszont a gólokért felelős személyek távoztak, vagy sérülés miatt ugye nem játszik, mint a Délceg. Ezért jelenleg ott tartunk, hogy ilyen hazai pályán, ilyen mérkőzésekre vagyunk csak képesek, és én nem is látom most egyelőre a kiutat, mert jelenleg a piacon olyan játékos, aki nekünk tudna segíteni, nincsen. Aki meg képes lenne rá, azt nem fogjuk tudni megfizetni, úgyhogy én ismerem a következő büdzsénket is. Sajnos azt kell mondjam, hogy nehéz ettől többnek lenni. Talán a 2 hazai játékos, majd a horvát és a délceg, mivel magasságuk is azért megvan hozzá, tudnak nekünk a jövőben segíteni, de ha valaki kiesik olyan fontos láncszem, mint amilyen most ők, akkor bizony nagy bajba tudunk lenni, és továbbra is csak egy ilyen szürke középcsapat leszünk, amely egyébként ebben az NB2-ben jelenleg figyelembe véve az infrastruktúránkat, figyelembe véve a keretünket, illetve még a klub nagyságot, én azt gondolom, hogy ez bőven elég.
Meddig kapnak pihenőt a játékosok, hogy néz majd ki a felkészülés programja? Minden játékosnak a szezon terhelésétől függően megvan a saját programja. Egy hét teljes pihenőjük van, majd utána futások vannak nekik előírva. Január 9-én fogunk találkozni. Január első pár hetében ugye az erőgyűjtés, illetve a lehetőség szerinti új játékosok megnézése, próbajátékos lesz valószínűleg néhány, de nem sok. És lesz még egy edzőtáborunk január 26-án, majd pedig február 19-én Soroksáron látogatunk, hát addig valahogy össze kell kapni magunkat. Döntetlennel zárta az esztendőt a Nyíregyháza Spartacus. VB1 együttese 0-0-át játszott a Csákvár otthonában. A csapat dominált a mérkőzésen, egy irreális körülmények közt játszottunk, tehát az inkább annak a csapatnak kedvezett, amelyik nem akart többet, mint a döntetlen. Próbáltuk játszani a saját játékunkat, de hát majd egy nem lehetetlen volt. Ennek ellenére a második fél időben 300%-os lehetőségünk volt. Egyiket gólra kellett volna váltani, ez hiányzott ott az egyéni jó döntés. Két centiken múlt mind a három helyzet, de kimaradt sajnos, úgyhogy innentől kezdve úgy gondolom csak magunkat okolhatjuk, mert benne lett volna a győzelem. De hangsúlyozom, az akarattal, a hozzáállással semmi baj nem volt, mindenki kihozta a maximumot ebből. Mondom, egy klasszis kellett volna, egy klasszis megoldás. Sajnos nem sikerült, úgyhogy egy ponttal zártunk. Minden edzőnek van egy listája az átigazolási időszak előtt, bár télen talán szűkebbek a lehetőségek, mint a nyári időszakban. Te hány poszton, hány játékosra szeretnéd megerősíteni a csapatot? Konkrétan eddig, ami papírral vetettem, 4 játékos neve szerepel, akit kérnék majd a vezetőktől szerezzünk meg. Nem tudom, hogy sikerül-e, vagy van-e rá lehetőség. Szintén egy 4 távozó lehet számítani, tehát olyan borzasztó nagy mozgás nem, és ezen kívül mindig nyitva marad egy kis kapu, mert nagyon hosszú, attól függetlenül a téli szünet, mindig történhet olyan, érkezhet olyan ajánlat, vagy olyan játékos, akire szükségünk lehet. Fenekestől nem kell felforgatni a keretet, úgy gondolom, hogy azok a átigazolások, amit én szeretném, hogy nyélbe ütetnének, akkor azzal megerősödve tudnánk a céljaink felé haladni. Mikor kezdődik a felkészülést, és lesz edzőtábor? Január 4-én kezdünk, és 2 edzőtábor is lesz, tehát január 9-től lesz 1 hétig. Ott abszolút az erőléti munka fog dominálni, majd február 1-től 10-ig 4 edzőmérkőzés, ahol pedig már a finom hangolás. Köztelevő 2,5 hetet hazai környezetben töltjük, ahol 3 edzőmérkőzés van tervezve, reményeim szerint mind a 3 hazai pályán. Ezüstérmet szerzett Kovács Rihárd a felnőtt ökölvívó országos bajnokságon. Az NVSC Big Boxing versenyzője a 60 kg-os súlycsoport döntője után állhatott fel a dobogó második fokára. Összességében 104 versenyző mért be. Ez a szokásokhoz, tehát az előzőekhez képest egy kisebb létszám, én úgy gondolom. 49 sportegyesület versenyzői képviselték egyesületüket. Nyíregyházi színekben egy versenyző indult, milyen reményekkel? Igen, Kovács Rihárddal 60 kg-ban vettünk részt az OB-n. Titokban bíztunk abban, hogy esetleg meg tudja nyerni élete első felnőtt országos bajnokságát. Egész a döntőig úgy is nézett ki. A döntőben sajnos az ellenfél akarata érvényesült, úgyhogy ez még egy picit várat, egy évet még magára. Viszont volt egy olyan meccs, ahol egy nagyon jó nevű ellenfele győzött le. Igen, az elődöntőben azzal a Varga Miklóssal találkozott, aki 2 olimpiát megjárt, EB bronzérmes volt, 7-szeres magyar bajnok. Tehát úgy gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon komoly skalp volt, és sima egyhangú pontozással tudta verni a Ricsi. Összességében milyen volt az országos bajnokság színvonal, ahogy láttad? Az első 2 nap nagyon-nagyon gyenge mérkőzések jöttek össze, tehát tudomásul kell venni, hogy nagyon sok idézőjelben hobbi sportoló indult el a felnőtt OB-n, tehát a létszám megvolt, a minőség az kevésbé. Az elődöntő döntők azok már viszont nagyon jó mérkőzéseket hoztak. Ezzel a felnőtt bajnok ezüstére megy, gyakorlatilag lezártátok az évet, milyen 2016-ra lehet visszatekinteni? Elég jó évünk van, van felnőtt bajnokunk, 2 felnőtt ezüstérmünk van, egy női férfi,
szakosztályban vannak érmeink, utánpótláskorúakban is, úgyhogy a profikkal is jól szerepeltünk, van profi Európa-bajnokunk, úgy gondolom, hogy ne legyen rosszabb, csak jobb. Életed első felnőtt országos bajnokságán vettél részt, milyen reményekkel, célokkal utaztál Budapestre? Én az edzőmmel úgy reméltem, hogy magyar bajnokként érünk haza, úgy is mentünk oda, de sajnos ez a döntőben nem úgy jött össze, hogy terveztük. Azért menjünk végig a mérkőzéseken, heten voltak a súlycsoportodban, kivel boxoltál először? Először egy debreceni sráccal boxoltam. Most én nem szoktam senkit lebecsülni, és simán vertem, hál' Istennek. Második nap boxoltam egy Varga Mikivel, aki igazán képzett bunyós, és egy jó technikával meg tudtam sikerült nyernem. Mi hiányzott a döntőben ahhoz, hogy a te nyakadba kerüljön az aranyérem? Megmondom őszintén, hogy nem erre számítottam, erre a bunyóra, amit ő fog csinálni, Könnyű Ricsi, és nem tudtam azt a stílust, azt a, amit megbeszéltünk az edzőmmel, nem tudtam azt boxolni. Azért így legalább maradt motiváció a jövőt tekintve, mint nagyon fiatal, hogy ilyen céljaid vannak ebben a sportágban? Mindenképp az olimpia, a 2020-as olimpia, azon szeretnék részt venni. Most majd a 17-es évben lesz az Európa-bajnokság, világbajnokság, az mindenképp szeretnék részt venni rajta, ha minden összejön. Idegenben zárja az évet a Nyíregyháza Blue Sharks. A kék cápák a bajnokság 10. fordulójában Hódmezővásárhelyen lépnek pályára. Idegenben nekünk kellene szereznünk egy bravúrt. A Hódmezővásárhelyi győzelem mindenféleképpen bravúrnak számítana, hiszen hazai pályán nagyon jó a Hódmezővásárhelyi csapata, és úgy gondolom, hogy ezt bizonyították a bajnoki szereplésükkel, illetve a kupa szereplésükkel is, hiszen egy utolsó hármas vagy utolsó másodperces dobással ütötték ki a HEP kupából a Debrecent. Úgy gondolom, hogy ha mi oda megyünk, ellenünk is nagyon felkészültek lesznek, és úgy gondolom, hogy meg akarják mutatni, hogy ők is jó évet tudnak zárni azzal, hogyha megverik a Nyíregyházát, hiszen úgy gondolom, hogy azért nekünk is jó csapatunk van. Éppen ezért egy nagyon kemény mérkőzésre számítok, ahol elég görcsös lesz majd mind a két csapatnak a játéka szerintem, hiszen mi győzni akarunk a védekezésre alapozva, és a Hódmezővásárhely meg szintén ezt szeretné megoldani. A pályájuk sajnos nem olyan, amit mi vagy mindenki szeret a kosárlabdában, hiszen megint egy műanyag talajon fogunk játszani, ami még rosszabb is, mint az előző héten, hiszen a műanyag alatt semmilyen speciális borítás nincs, a betonon van rajta ez a talaj. Nekünk ezen nehéz mozogni. Hogyha valaki kosárlabdázott már és ismeri a talajok közötti különbséget, akkor azt tudja, hogy teljesen másképp viselkedik egy kitámasztás, nem csúszik meg alatt. Talán ahhoz tudnám hasonlítani, mint amikor valaki salakon vagy fűvön teniszezik. Teljesen másképp kell mozogni ezen. Remélem, hogy föl fogjuk tudni venni a ritmusát ennek a talajnak, és bízom benne azért, hogy meg tudjuk majd nyerni ezt a találkozót. Év vége felé előfordulhat, hogy játékosok leeresztenek már az ünnepekre, gondolnak külföldiek hazautazásra. Kell-e motiválni különös srácokat, vagy itt nálunk nincs ilyen probléma? Örülök annak, hogy nincs ilyen probléma. A külföldiek hazautazásából nem is lehet, hiszen Emani itt fogja tölteni a karácsonyt, és majd a bajnokság végén fog csak hazautazni. A többiek pedig szintén szeretnék megmutatni, hogy jobb képességűek, mint ahol szerepel a csapatunk, illetve úgy gondolom, hogy a fiataloknak, akik az utánpótlás válogatott soraiba törekszenek és szeretnének ott lenni, nekik szintén nagyon jó lehetőség arra, hogy tudják bizonyítani, hogy ott van a helyük. Győzelemmel zárta a bajnokság első szakaszát a nyíregyházi kosársuli Farkasinszky Gyuláni együttese, a Maccot verte 94-56-ra. Megmondom őszintén, hogy nehezebb mérkőzésre számítottunk, tehát az eredmények alapján is, hogy elnéztük a
bajnokságot. Úgy tűnt, hogy azért ez a MAVSZ egy kicsit erősebb játékerőt képvisel. Nehéz ezeket a csapatokat megítélni, ugye egészen más csapattal játszanak fönt a hazai pályán, és egész más csapatokkal jönnek le. Azt tény, hogy a kulcsjátékosaik azok mind itt voltak. Arra nem beszéltem, jó napot fogtunk itt, maradjunk ennyibe. Tehát ugye azok az emberek, akik egyébként kevesebb pontot szoktak dobni, azok is most úgy gondolom, hogy aránylag pontgazdagon játszották le ezeket a mérkőzéseket, mindenki lehet játszhatni, és megengedhettük magunknak azt a luxust, hogy a Diát és az Orsit az csak 24-25 perceken keresztül kellett a pályán tartani. A fiatalokat csak azért nem játszottuk tovább, mert másnap ugye neki kadett mérkőzésük volt, és a végére egy kicsit eldurvult a mérkőzés, tehát nem nagyon tudták már a végén tolerálni a nagy arányú különbséget, ezért ugye muszáj volt inkább a masszívabb, idősebb játékosokat pályán tartani. Változatos volt, tehát ugye mi nem váltottunk védekező, végemberfogást fogtunk, mert ugye ezzel annyira sakban tudtuk őket tartani, és annyira nem tudták megoldani. Nekünk meg jó volt, mert gyakoroltuk azt, hogy a kinti dobásról hogy nem tudunk odaérni, mert ugye szinte minden három pontos dobást, amit elengedtek, azt mi lazán elvédtük, tehát egyedül abból tudtak pontokat elérni. Nekünk viszont aránylag jól működtek a támadásaink, tehát volt úgy, hogy sima egyszerű játék volt, tehát palánk alatt tiszta zicsereket tudtunk dobni, de szerzett labdáink voltak. Én azt hiszem, ez egy ilyen felszabadult, jó kis mérkőzés volt. Ugye késő esti volt, mert 7:30-kor kezdtük a mérkőzést, és mi után maradtunk egy kicsit mikulásozni, tehát ez egy ilyen ünnepi hangulatban telt mérkőzés volt. Egy meccs még vár a csapatra, egy hepupa mérkőzés Miskolcon, ahová mindig úgy utaztok, hogy nem lehet tudni, mire számíthat az ellenfél. Most mi a helyzet? Az előző mérkőzésen is, amikor ott voltunk az NB1-B-s mérkőzésen, akkor is játszott a csapatból mindenki. Tehát innentől kezdve én azt hiszem, hogy nagy változás nem lehet, hogy maximum annyi lett a változás, hogy nem fog mindenki játszani, csak kevesebben, mert ugye azért azt látjuk, hogy az ott lévő játékosok, azok az annyira sokat utaznak, annyira sokat mennek ütét az Eurókupával, az NB1-ával, ugye játsszák az NB1-B-t, tehát hogy most meg fogják-e kockáztatni azt, hogy esetleg ezeket a játékosokat még bejátszhatják ellenünk, vagy sem. Mi arra számítunk, hogy igen, mert ugye egy utolsó mérkőzés, valószínűleg utána ők is pihenőt fognak kapni, tehát mi teljes mellszélességgel készülünk. Tavaly nem akartunk kupa döntőbe jutni, most viszont úgy gondolom, hogy a csapatnak ez azért egy jó felkészülés lenne, hogy január végén a következő bajnoki mérkőzésekre. Az év utolsó bajnoki meccsén nagyon magabiztos győzelmet arattatok, úgyhogy neked relatíve keveset kellett játszani a megszokott játékperchez képest, gondolom azért egy ilyen mérkőzésen ez nem volt olyan nagy probléma. Természetesen nem az, nyilván én a többi mérkőzésen is szívesen átadnám már a helyemet a fiataloknak, ez az utolsó mérkőzés pedig megengedhette azt, hogy akár kompletten a kadett sorunk is pályán lehessen, és tudták bizonyítani azt, hogy nekik helyük is keresnivalójuk van ebben a bajnokságban, mert nagyon szépen ügyesen játszottak. Vereséggel zárta az őszi szezont a Nyíregyházi Teke Klub együttese. Az NTK a bajnokság 11. fordulójában lejátszott mérkőzésen hazai pályán 5-3-ra kapott ki a Győrtől. Azt lehet mondani, hogy rögtön az elején, majdhogynem a szánk íze szerint alakultak az eredmények, azonban sajnos a Szlovánszki Tibornak éppen, hogy elcsúszott a nagyon fontos egyéni pontja, míg mellette a Magyarorsi Péter a vendégek egyik legstabilabb játékosa ellenpontot szerzett. A középső sorba dőlt el igazából, azt lehet mondani, ez az egész mérkőzés, ugyanis a Szegő Levente is egy nagyszerű eredménye rukkolt elő és hozta a csapatpontot, míg mellette a Hakker Dezső, azt mondom, hogy talán a szezonbeli legrosszabb hazai teljesítményét nyújtotta, amit tőle elvárható, így ő nagyon sok fát kapott a vendégekkel szemben, de akkor sem volt még különösebb probléma, mert 2-2-re állt a mérkőzés, és hiába 80 fával vezetett az ellenfél, még a döntetlen abszolút benne volt ebbe a mérkőzésbe, de a zárósorban Kastora Zsoltnak csak nem akart úgy sikerülni a játék az ellenfelével szembe, hogy elhozza a fontos csapatpontot, és rendre alul maradt a fontos szettekbe, még jó magamnak 3 fával sikerült megszerezni a csapatpontot, de mivel sajnos sem a Tibor nem tudta az elején a meglepetés pontot hozni, illetve a végén a Kastora Zsolt nem tudta maga javára folytani a meccset, így alakulhatott ki, hogy a győri csapat abszolút egyértelműen jobb volt ezen a mérkőzésen, és tényleg megérdemelten 5-3 arányban diadalmaskodni tudott itt Nyíregyházán. A Győr elleni 5-3-as hazai vereséggel zárult a nyíregyházi tekézők számára az őszi szezon. Mi helyzet ezen a mérkőzésen ahhoz, hogy esetleg győzelemmel hagyjátok el a csarnokot? Szerintem, mint az egész őszi szezonban, egy pici szerencse hiányzott, mert gyakorlatilag a csapat jól játszott. Látszik, hogy gyakorlatilag a szezon végére pörgött fel igazából a csapat, és az a kis plusz hiányzott, amivel megtudtuk volna, a 4-4-re lettünk volna reálisan esélyesek, egy pici szerencse hiányzott hozzá.
Mennyire volt nehéz ez az ősz, hiszen nagyon nehezen indult be a csapat szekere. Rendkívül nehéz volt az ősz, ugyanis a sorsolásunk az hihetetlenül nehéz volt. 7-szer játszottunk idegenben, 4-szer hazai pályán. Közben még ugye, mint látjuk a hátunk mögött, egy vadonatúj elektronikát kaptunk, és ennek az építése is 2 hetet vett igénybe, tehát az edzés munkát egy picit hátráltatta, de végül is nagyon örülünk, hogy egy új nemzetközi szintű pályát kaptunk. Mennyire vagy elégedett a saját teljesítményeddel? A saját teljesítményemben nem vagyok elégedett, mert több olyan mérkőzés volt, ahol gyakorlatilag, mint például most a hétvégi mérkőzés, ahol pontot kellett volna szerezem, és akkor megvan a 4-4, vagy Kaposváron, egy pár fán múlott a döntetlenünk. Többször sérül is hátráltatta sajnos az eredményemet, remélem tavasszal jobb lesz. Mennyire vagy elégedett a csapat társak teljesítményével, gondolok itt a mérkőzéseken, a csapatfákra? Azzal sem vagyok teljes mértékig elégedett. Ennek több oka is van. Azt tudomásul kell venni, hogy a csapat játékosai sokan, tehát műszakban dolgoznak, és ez sok esetben az edzés munkát hátráltatja. Tehát nem vagyunk profik, mindenki a munka mellett végzi ezt a sportot, és sok esetben ezek hátráltatják azt, hogy esetleg hétvégére teljes csapattal tudjunk kiállni, vagy pedig egy adott játékos egy jobb eredményt tudjon elérni. Az NB3 keleti csoportjának 11. helyén tölti a téli szünetet a nyírbátori futballcsapat. Az Ambrusz Árpád által irányított együttes célja tavasszal a bennmaradás kiharcolása. Eléggé vegyes érzelmeink vannak, megéltük a úgymond a mennyet és a poklot is a bajnokság őszi felében. Viszonylag jól kezdtünk, aztán volt egy hosszabb visszaesés, a végére pedig megint összeszedtük magunkat. Hát úgy látszik, hogy a játékosok nem hagyják, hogy a klub vezetősége nyugodtan nézze a mérkőzéseket. Szezon közben volt egy edzőcsere. Az a Máton István állt fel a kispadról, aki azért itt Nyírbátorban kifejezetten jó kapcsolatot ápolt a klub vezetéssel és a szurkolókkal is. Mennyire volt nehéz ezt meglépni? Hát sajnos az eredményesség azt mutatta, hogy mindenképpen váltanunk kell, nem akartunk abba a hibába kerülni, tavaly később váltottunk, és nagyobb volt a lemaradásunk az ősz végére. Most ebbe a bajnokságban, mivel több kieső lesz, így nem úgy gondoltuk, hogy nem várunk tovább, és bár ezúton is köszönjük a munkáját, de úgy gondoljuk, hogy ez a döntés végül is sikeres volt. 5 vagy 6 kieső lesz ebből a csoportból, lehet érezni ezt a meccseken, magyarul kiélezettebb, keményebb a bajnokság, mint tavaly? Jóval kiélezettebb, ezt lehet látni a pontokban is, hiszen a legjobb bennmaradó és a 5. helyen álló csapat között talán 5 vagy 6 pont különbség van, tehát 1 vagy 2 győzelemmel vagy vereséggel jelentősen át tud rendeződni a mezény. Még azért nem éreztem, hogy a kiesés szempontjából lenne a mérkőzésnek még jelentősége, de tavasszal azt várom, hogy nagyon-nagyon éles csaták lesznek. Ha egy meccset ki kell emelni negatív oldalon és pozitív oldalon, melyik meccs lenne ez az egy-egy meccs? Hát úgy gondolom, hogy a negatívval kezdeném, az a Kazincbarcikai mérkőzés volt idegenben, ott az volt az egyetlen mérkőzés az ősszel, ahol nem éreztem, hogy lennének pontszerzési esélyeink. Hogy még volt a legjobb meccs? Hát nekem mind tetszik, amikor nyerünk. Igazából nem szeretnék kiemelni egy mérkőzés sem. Voltak ugye, ahol nagyobb arányban nyertünk, de voltak olyan, amikor 1 góllal, és azok is ugyanolyan fontosak volt. Az edzőváltás után Ambrusz Árpád játékos edzőként irányította a csapatot, akkor úgy nyilatkozhatok, hogy az ideiglenes megoldás. A ősz második felében mutatott szereplés tekintve lehet, hogy végleges lesz ez a felállás? Úgy néz ki, hogy végleges, vagyis hát ez egészen biztosan mondhatom. A csapatnak a morálja és a kialakult játék azt mutatja, hogy helyes úton járunk, és nem szeretnénk változtatni. Meddig kaptak pihenőt a játékosok, és hogy néz ki a felkészülés programja? Január 8-án kezdjük az edzéseket, tehát viszonylag ez egy hosszabb pihenő, és az első hét kivételével szerda-szombati edzőmeccseken lépünk pályára, jobbrészt NB2-es és NB3-as csapatok ellen.
Lesz-e változás a játékos keretben, bár téli időszakban meg lehet, hogy nehéz olyan játékost igazolni, amely hasznára lehet egy csapatnak, hiszen jó játékosok általában foglaltak ebben az időszakban. Igen, nagyon nehéz ilyenkor igazolni, de megpróbálunk olyan játékosokat, akik esetleg magasabb osztályban nem kapnak annyi játék lehetőséget, és szeretnének játékba lendülni, úgyhogy figyeljük az úgymond a piacot, és ha lesz olyan játékos, aki szeretné ide jönni, és nekünk is megfelel, akkor mindenképpen szeretnénk erősíteni a csapatunk. Ennyi fért a mai sportszeletbe, köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva a viszontlátásra.